Akkor eljött a pillanat, amire mindenki eddig várt. Az első videót nagyon sokan megnéztétek, ennek örülök, de abban nem szerepelt az, hogy milyen felvételeket készít ez a kamera. A második videóban meg arról szólt sajnos, hogy szervizbe kellett visszaküldeni, mert nem működött a kamera, nem vette fel az SD kártyára a felvételeket, és ezáltal nem tudtam elkészíteni nektek ezeket a videókat, viszont szerencsésen visszakaptam. A szervizen azt mondták, nem csináltak vele semmit, mert működik. Most visszakaptam, ténylegesen működik. Ugyanúgy csináltam, ahogy a legelején, akkor nem működött, most működik. Szóval lehet csináltak vele valamit, csak nem árulták el. Aztán nem is húzom tovább az időt. Ebben a videóban benne lesz, hogy milyen felvételeket készít ez a kamera. Nappal, éjszaka, meg hogyha jól emlékszem, még más ilyen időtájban is fogjátok látni, hogy szürkület vagy valami ilyesmi. De ami nagyon fontos, hogy a videók alatt mindig találtok tartalomjegyzéket. Szóval, ha itt legörgetsz, akkor látni fogod percre pontosan, vagyis másodpercre pontosan, hogy mikor, miről lesz szó. Úgyhogy ha nem szeretnél össze-vissza ugrabugrálni, és átugrani azt a részt, ami neked fontos lenne, akkor ott meg tudod nézni, hogy mikor, miről lesz szó, és mondjuk nem kell végignézned a videót, hogyha nem érdekel teljesen, csak egy konkrét dolgot szeretnél megnézni. Úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek. Illetve még látni fogjátok, hogy hogyan kell elindítani magát a kamerát az androidos telefonról, hogy működjön is, mert anélkül nem fog elindulni. A leírásban is írja angolul, hogy pirosan és kéken fog felváltva villogni a jelzőfény, hogyha ténylegesen rögzíti a kamera a felvételt. Így kéken és pirosan fog villogni, hogyha készíti a felvételt. És hogyha minden igaz, letöltöttem egy a telefon képernyőjét felvevő programot, és azon belül meg fogjátok látni, hogy hogyan kell ezt csinálni, és remélem ezzel is tudok abban segíteni, hogy most te meg szeretnéd ezt venni, vagy sem, illetve most fogjátok látni akkor a felvételeket, hogy nektek mennyire felelne meg ez a minőség, amiben felvesz. Mondjuk nekem hátul van, hátsó részt veszi fel, úgyhogy azt is fogjátok látni. Nekem elől egy teljesen más kamera van, csak hátul kellett nekem is egy, ami kisebb, nem foglal akkora helyet. Úgyhogy akkor nézzük is a videókat. Szóval akkor telefonon úgy tudjátok elintézni a dolgot, hogy lehúzzátok, beindítjátok a Wi-Fi-t, vagy pedig a mobil internetet, hogyha a mobil internetetek van, akkor első körben ide rákattintasz, elindítja ezt a Hubble Dashcam programot, aztán kérni fogja, hogy connected to the dashcam, hogy csatlakozza Wi-Fi segítségével a dashcamre. Viszont most én itt nem lépek be, mert egyben akkor a kamerát fogja mutatni, meg nekem már be van állítva, de azt fogja kérni, hogy menj el az internet beállításokhoz, és itt rámész a Wi-Fi-re, és akkor rákattintasz az MDC10V, és lehet, hogy neked más számot fog kimutatni, de arra kell rákattintanod, rákattintasz, nálam már csatlakoztatva van, de kérni fog egy kódot, és nem a Wi-Fi-nek a kódját kell beírni, hanem azt a számot, amit ír a leírásban, a kis könyvében, hogy milyen számot, kódot írjál be, akkor azt el fogja fogadni, és utána rámész, hogy csatlakoztassa a dashcamet a Wi-Fi-re. Ha sikerült rácsatlakoznod, akkor itt fogod látni, hogy élőben mit mutat a kamera. Szóval akkor sikerült ezt beállítani, és innentől kezdve piros-kéken fog neked villogni hátul a jelzőfénye, és abból fogod tudni, hogy ténylegesen felveszi az SD kártyára a felvételeket.
Aztán, hogyha kiléptél, visszakerülsz ugyanide, innen is kilépsz egyszerűen, és ennyi. És akkor ezzel az alkalmazással, hogyha internet közelben van, és wifi közelben van maga a készüléked, akkor a telefonodról meg tudod nézni, mi a helyzet az autóval, de ez csak abban az esetben működik, hogyha van internet kapcsolat valamilyen formában.
vissza is tértünk, láttátok a videókat, hogy nappal, éjszaka milyen felvételeket készít. Remélem segített nektek a döntésben, hogy megvásároljátok-e vagy sem, megéri-e vagy sem. És hogyha tetszett nektek a videó, akkor légy szíves nyomjatok egy lájkot, vagy pedig egy követést, vagy mind a kettőt egyszerre, hogyha tetszett neked, mert érkeznek majd az újabb videók, úgyhogy nem sokára találkozunk.